mai családi napunkon Lásse Manusá, Jó emberek című projektünk keretén belül valósítjuk meg a mai családi napunkat, és nagy örömömre szolgál, hogy a vezető asszony nagyon szívesen fogadott minket itt ebbe az intézménybe. Nagyon köszönjük szépen Katának. Szeretnék néhány gondolatot elmondani, hogy mi is ez a program. Ezt a programot 10 településen valósítjuk meg, 8 település a járás Mátészalkai járásban, 2 pedig a Csengeri járásban valósul meg. A rendezvényünk célja, hogy a roma és nem roma kultúrát egymáshoz közelítsük családi napok keretén belül, hagyományőrző napok keretén belül és vándorkiállítás keretén belül, amit majd itt is látnak. Szeretném megkérni önöket, hogy majd tekintsék meg a kiállítást. És lehoztunk egy zenekart, melyet a gyerekeknek szeretnénk és önöknek is ajánlani figyelmükbe, pontosan azért, mert ez egy családi nap, és szeretnénk örömet okozni a családoknak együtt. Nagyon fontos számunkra, hogy a családok békességben, szeretetben éljenek, és hogyha mi hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy egy ilyen családi nap keretén belül, akár az óvodába, akár az iskolába, akár bármilyen intézménybe, vagy esetleg kint egy udvaron, bárhol együtt vannak a gyerekeikkel, akkor az egy csodálatos dolog, hogy lássák a gyerekeiket örülni. Láthatják, hogy nekem is itt van a kis unokám, és nagyon örülök neki, hogy itt van mellettem, hiszen a család az család nálunk is, úgyhogy azért is fogja most itt a kezemet, mert mi is ezt gyakoroljuk. Remélem, hogy jól fogják érezni magukat, és fogadják szeretettel a mai napunkat. Szeretnénk egy családi betérkedőre invitálni önöket, amelyet majd a Veres Csaba kollégám fog levezetni. Nagyon jó ajándékokat hoztunk, úgyhogy 3 csapat jelentkezhetne a családi napra, a családi betérkedőre, illetve játszóházadni fogunk a tornaterembe. Lehet majd gyerekekkel bemenni, leülni, és akkor különböző fejlesztő játékokat közösen játszani. Jó szórakozást kívánok a mai napra mindenkinek!